Sziasztok! Megnézzük az ikerlángokat, mit tudhatunk meg az ikerlángok jelenlegi helyzetéről, mi van velük, mi van az ő kapcsolatukkal. Úgyhogy kezdjünk is bele. Talán tudjátok, hogy egyéni videót is kérhettek ugyanilyen felépítéssel, csak éppen a ti energiátokra hangolódom rá, és arról szól. Leírás a linkben, vagyis a leírásban a link, oké. Úgyhogy a kérdés az, hogy ez az ikerláng pár jelenleg hol tart az útján, mit tudhatunk meg róluk, a kapcsolatukról. Erre kérünk most választ. Mit tudhatunk meg most róluk? Nos, úgy látom, hogy elképesztően nagy a szerelem, de tényleg, viszont a reményeik azok elég sok akadályba ütköznek, és megkérdezzük, hogy milyen akadályok ezek, és az ellenségre kérnek szépen, milyen akadályok vannak. Hát például az egyik ilyen akadály az, hogy nem találkozhatnak, vagy legalábbis nem olyan gyakran, mint ahogy szeretnék. Lehetséges, hogy probléma az is, hogy hol találkozzanak, talán távol vannak egymástól, talán nincs is olyan hely, ahol nyugodtan tudnának találkozni. Ez teljesen egyénfüggő. A lényeg az, hogy a találkozásnak úgy mondom, hogy minden módja, ami csak akadály lehet, az minden akadályoztatva van. Na de akkor még itt arra is kérnék szépen a reményre, hogy ezen kívül még mit szeretnének, ami így akadályoztatva van, mert ez a találkozásra vonatkozik, és akkor még milyen reményeik vannak. Lehetséges, hogy egy tartós kapcsolatot is szeretnének egymással, de az is lehetséges, hogy valamelyikőjük, vagy mindkettőjük tartós kapcsolatban van, ami ilyen varázsütésre, azt szeretnék, hogy ilyen varázsütésre eltűnjön az életükből, mintha soha nem is lett volna. És ezt nem véletlenül mondom, mintha soha nem is lett volna, mert a varázsütés is azt jelenti, itt most azt érzékelem, hogy úgy szeretné, hogy egyik vagy mindkét személy, hogy ne legyen hozzá kapcsolódóan semmilyen nehézség, kötelesség. Tehát ez a jó kifejezés rá, hogy úgy szeretné, hogy eltűnjön az életéből, hogy semmi ne emlékeztesse arra, hogy volt az. De akkor még itt a betegségre is kérnék szépen, hogy mit tudhatunk meg a betegségről, mi az, amit a betegséggel kapcsolatban megtudhatunk. Tulajdonképpen arról beszélnek a lapok, hogy azzal kapcsolatban vannak félelmeik, hogy a távolság, ami most úgy látom, hogy ők külön vannak, tehát nem együtt élnek, nem is nagyon lehet közöttük kapcsolat, hogy a távolság az valami nagy változást idéz elő a kapcsolatukban, a szerelmükben. És ez legalábbis az egyik félnek minimum, ez a legnagyobb terhe, vagy nehézsége. És az elején nem mondtam, ahogy el szoktam mondani, hogy az én nézetem szerint az ikerláng kapcsolódás egy férfi és egy nő kapcsolatából áll, akiknek az elsődleges feladatuk nem a szerelem beteljesedése,
hanem sokkal inkább az életfeladatuk megvalósítása. És most itt tartok, hadd mondjam el, ma volt egy ilyen családi karma oldásos energetikai kezelésen, és ott egy olyanra derült fény, hogy jelenlegi párkapcsolati problémával, hogy az édesapának, és ez kijött a generációs vonalon, hogy az édesapának volt egy fiatalkori szerelme, de ez még bőven a pártállami rendszerben volt, és a szülei azok értelmiségiek voltak, ez a szerelme viszont hát egyszerű kis gyári munkásoknak a lánya, és a értelmiségi szülők, hát azok egyáltalán nem egyeztek bele, és ennek a férfinak a gyermeke csináltam ilyen kutakodást, vagy keresést, vagy feloldást, blokkoldást, és így derült ki az, hogy az ő édesapja egész életében olyan merev és visszahúzódó volt, gondoskodott ő a családról, és egyébként megteremtett számukra mindent, de az érzelmek más megnyilvánulását nem tapasztalták. És a végére kiderült, hogy bizony megtörtént a csoda, mert nagyjából egy időben halt meg az édesanyjuk, és annak a valaha szeretett személynek a párja is, és utána ők találkoztak is. És megadta nekik az élet azt, hogy idős korukra mégiscsak találkozhattak. Tehát itt most, ezt most azért, nem tudom, most jutott így eszembe, hogy ezt elmondjam nektek, ez nagyon érdekes volt, mert ugye a végére, amikor már a végén nem átbeszéltük, akkor derült ki, hogy bizony ilyen történt, és hogy amit úgy kimutattak az energiák, illetve a segítő mondott, az úgy ült is, tehát helyén való volt, és itt is azt látom, hogy az ő kapcsolatuk az elég sok nehézségen megy most keresztül, de mivel ez egy ikerlán kapcsolódás, és annak az a célja, hogy olyan életfeladatot kell megoldani, amit akár már több inkarnációban is próbáltak, és nem sikerült, de ez a mérhetetlen nagy szerelem és szeretet az, ami őket hajtja, űzi, és sarkalja arra, hogy tulajdonképpen beteljesítsék. És lehet, hogy a teljesítés az abból fog állni, mint jelen esetben, hogy ő gondoskodjon a családjáról, és megmaradjon a felvállalt társa mellett, és amikor eljön az idő, akkor az égiek gondoskodnak arról, hogy mégis legyen ezért valami csöpnyi kis jutalom. Ezt persze nem ígérhetem, de azért látok ilyeneket is, úgyhogy nagyon-nagyon arra hajaz ez most, ez a kirakás itt, ez a mai energetikai oldásra. No, akkor megnézzük, hogy mit gondolnak ők egymásról, milyen gondolataik vannak egymással. Tehát kettőt kérnék szépen, és akkor az a kérdés, hogy mit gondol egymásról ez a két személy. Először 2 kérek a férfi részéről, hogy mit gondol a nőről. És a nő mit gondol a férfiről. Úgy látom, hogy a férfi úgy gondolja, hogy hatalmas változást hozott az életében. Akár arról is lehet szó, hogy itt függőségről való lemondásról, például lehet olyan személy, aki kapcsolati vagy társfüggőségben szenved, különösen ugye a mérleg dominanciával rendelkező személyekre igaz ez, hogy ők nehezen tudják elképzelni azt, hogy ők egyedül éljenek. Lehet például ez is egy ilyen életfeladat, és akkor jön egy ilyen személy, akinek a kedvéért azt mondja, hogy hát miatta én bevállalom azt, hogy egyedül élek, és
és miatta én erre is képes vagyok, és mert hogy itt ezt mutatják a lapok, hogy egy hatalmas változást idéz benne elő, és akkor a halálra kérlek szépen, hogy milyen változást idéz benne elő. Pont erről beszéltem, hogy olyan dolgokról hajlandó lemondani, amit korábban úgy élt volna meg, hogy őrült veszteség. Nem mondom, hogy örömmel teszi, mert nem az látszik, kifejezetten rosszul érintik, de már egyáltalán az, hogy megfordul a fejében, már ez is hatalmas változást jelent. És akkor a hamisságra kérnék szépen. Lehetséges, hogy arról is szó van itt, hogy például itt ez a férfi szeretett ígérgetni a múltban, szeretett mindenkinek mindent megígérni, mert hogy nem akart senkit megbántani, és arra is rájött, hogy ezzel ő valójában fájdalmat okozott másoknak. Tehát, hogy itt azért ilyen fajta változás is benne van a lehetőségek között, hogy erre is ráébred általad, vagyis hát a női fél. És a női fél részről pedig azt látom, hogy ő ha azt gondolja, hogy a férfi az vágyik, folyamatosan vágyik rá, viszont a női fél úgy érzi, hogy nem tesz túl sokat érte, hogy a vágyait valóra váltsa. Érdekes, tehát ilyen ellentmondás van. Az egyik azt gondolja, hogy rengeteg változást idéz elő, a másik meg azt gondolja, hogy nem elég, vagy nem csinál semmit, vagy nem elég, amit csinál. És akkor a vágyra kérnék szépen. És a pénzre, a kevés pénzre. Olyan, mintha a női fél úgy gondolná, hogy a férfi az a szórakozásra, az örömekre gondol csak, és ugyanakkor pedig nehezen éli meg azt az ürességet, ami az életében van, és időről időre ilyen hirtelen változásokat él meg, vagy a gondolatai nagyon cikáznak, és hol ezt gondol, hol azt gondol, de lehetséges, hogy itt van egy másik kapcsolat is, vagy féltékeny, ebben a kapcsolatban féltékeny ő rá, mármint ő rá, szóval, hogy ilyen mindenféle gondolatokkal gyötörhetik ezt a férfit, és ez a női társ az így gondolja, vagy így gondolkodik róla, hogy ilyen szempontból nem megbízható ez a társ, és nem veszi észre például azt, hogy a másik az azt mondja, hogy ő egy csomó mindent megváltoztat magában. Talán azért, mert nem jött ki annyira a kommunikáció alapja, nem jött ki az, hogy ők egymással milyen szinten beszélgetnek, milyen szinten osztják meg a gondolataikat, a véleményüket, de talán majd később erről is kapunk plusz információt, úgyhogy most megnézzük azt, hogy mit éreznek egymás iránt. Kettőt kérek itt is, hogy mit éreznek egymás iránt. Mit éreznek egymás iránt.
úgy látom, hogy elkalandoztak a gondolataim. Komolyan most valamiért az jutott eszembe, amit tegnap csináltam, ilyen egyéni kivetést, és hogy annyira örültem, hogy sikerült valódi segítséget adni, és most így ez villant be valamiért. Úgyhogy kezdem újra, mert ez így nem nincs összhangban ezzel. Szóval az a lényeg, hogy amikor csinálok így egyéni videókat, és ott is ráhangolódok emberekre, és az elmúlt időszakban ilyenek jöttek vissza mindig, hogy nagyon jól eltaláltam, pedig semmit sem írtak a neven kívül, és mégis sikerült, úgyhogy most ez, hogy vajon kinek az energiája ez, és akkor így kalandozott el a gondolatom, hogy kiről van itt szó, ezen kalandoztam el. Úgyhogy most akkor visszatérek oda, hogy mit éreznek egymás iránt, és kettőt kérnék szépen arra, hogy a férfi mit érez a nő iránt. Mit érez a férfi az ikerláng párja iránt, mit érez. És a nő mit érez a férfi iránt. A férfi azt éli meg, hogy az égiek hatalmas akadályokat gördítenek kettejük közé, nagyon nehéznek éli meg azt a terepet, amin most nekik át kell jutniuk, és most az jön még, hogy mivel erre neki nincsen semmilyen hatása, ezért hát valakit okolni kell, és akkor az égieket okolja. De akkor az ellenségre kérnék szépen valami plusz információt, és akkor még az állandóságra is. Akadályok, amelyekről ő próbál beszélni, de hogy kinek beszélő az akadályokról? Kivel óhajt ő beszélni erről? Ja, hát magának. Tehát, hogy ő állandóan, úgy látom, hogy ő állandóan az akadályokon problémázik, és újra ezt mondogatja magában, hogy jaj, megint ez jön, megint az jön. Ugyanakkor pedig, mint mondtam, az égieket okolja ezért, és állandóan csak arra fókuszál, hogy a múltban ő milyen reményei voltak, és hogy szerette volna, hogy azok hogyan alakulnak, de azok nem úgy alakulnak, tehát ez a nagyon nem az jön ki ebből, hogy a másik személy lenne így ilyen szempontból a fókuszban, hanem a szeretet megnyilvánulása helyett inkább a problémára figyel, és így nem az fog teljesülni, nem azt manifestálja, nem azt hozza az életébe, amire vágyna, hanem amire koncentrál. Míg a női fél, ő úgy érzi, hogy ez egy csodás szerelem, ami lehetséges, hogy új szakaszba lépett az ő kapcsolatuk, de az is lehetséges, hogy ez egy olyan új érzést hozott benne elő, aminek a létezéséről ő nem is tudott eddig, de akkor a gyermekre kérek. És a szerelemre is kérek.
A gyereknél, amik kijöttek, azok azt mutatják, amit mondtam, hogy ez egy teljesen újszerű érzés az ő számára, mert ennek a szerelemnek a hatására képes maga mögött hagyni az összes fájdalmat, bizonytalanságot, amit korábban ő megtapasztalt az életében, ugyanakkor viszont gyakran eszébe jut az, hogy a férfinak milyen függőségei vannak, milyen szokásai, például az, hogy nem túl őszinte, vagy időnként előfordul vele, hogy nem őszinte, vagy van valaki az életében, akihez nem tud őszinte lenni, akit nem tud hátrahagyni, akivel nem tud dülőre jutni. Úgyhogy itt a háttér gondolatokban itt is megjelenik a negativitás, de elsődlegesen azért ez itt sokkal pozitívabb, mint a férfinél. A férfinél minimális a pozitív gondolkodás, a pozitív érzések, ott a rosszra gondol, azt helyezi a középpontba. Na és akkor megnézzük, hogy hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben. Erre kérlek szépen, hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben, lássuk, hogyan alakul ez a kapcsolat, és akkor itt most nem kérek kettőt, hanem csak úgy általában véve a kapcsolatra kérnék szépen, hogy hogyan alakul az ő kapcsolatuk. Lehetséges, hogy itt nem lesz előrelépés ebben a kapcsolatban, mert olyan, mintha egymásnak hátat fordítanának, vagy legalábbis elbeszélnek egymás mellett. A férfi még mindig a múltját, a hozott mintáit nézegeti, még mindig ott tart, hogy azon nem tud keresztül lépni, vagy átlépni, viszont lehetséges, hogy mindketten nekiállnak imádkozni, lehetséges, hogy mindketten felfedezik az ima erejét, vagy a hit erejét, azt, hogy amiről az előbb is beszéltem, hogy túlságosan a negatívra fókuszálnak, és nem hibáztatni kellene, hanem bízni, hinni, és lehet, hogy erre ráébrednek. Talán nézzük ezt a videót, úgyhogy megnézzük, hogy akkor az özvegy férfiről mit tudhatunk meg még bővebbet. Lehetséges, hogy föladja azokat a belső küzdelmeit, amit eddig vívott, amiben már szinte vele betegedett, de az is elképzelhető, hogy így a következő időszakban már leér a gödör aljára, és már a minden mindegy állapotába jut, amikor az ember föladja azt, hogy én mit akarok, én hogy akarom, és eljut abba az apatikus állapotba, amikor a hithez fordul, és az imához. És mint mondtam, hogy az ikerlán kapcsolódásnál nagyon gyakran tulajdonképpen ez a cél, hogy ezt érje el az ember, mert onnantól kezdve fordul a teremtő felé, és onnantól kezdve tud rálépni arra az útra, ami majd őt elviszi a feladatának a megoldásához, de addig, ameddig ebbe a mélységes mélységbe nem jut le, addig nagyon ritka az, hogy valaki önként is dalolva beleálljon a dolgokba. De itt akkor még a házra kérnék szépen, hogy ez mit jelent itt. Hát, amit mondtam, hogy ő tulajdonképpen szerintem végez azzal a szituációval, amit eddig gondolt, a múltjáról, a családról, a rokonokról, hogyan kell viselkedni, hogyan kell, mit várnak el tőlem,
és itt valami nagy változás lehetséges. Lehet, hogy a munkájában is változás áll be, az is, hogy új munkája lesz, új munka, kör, vagy bármi ilyesmi, aminek hatására jelentősen meg kell változtatni az életvitelét, akár máshol, tehát távolabb, és akkor több utazással jár, de akár egy több felelősséggel járó munkakörre is lehet itt gondolni, és ez mondjuk az egyik fajta terhelés, amikor veszik, amikor az égiek a gödör aljáról úgy próbálják felsegíteni, hogy pakolunk rá egy kis súlyt, és akkor hadd éljen még egy kis terhet, és akkor utána jobban fog örülni. Itt most nem azt látom, hogy itt szuper, végre elérkezik az egymásba borulás időszaka, de azt igen, hogy végre nagyon megközelítik azt a helyzetet, amikor elindulhatnak az úton. És amikor elindul az ember az úton, akkor onnantól kezdve már éneklős, dalolós, vidám a pálya, még akkor is, hogyha történnek nehézségek, és akkor is, ha ez most esetleg bármennyire is nehezen elképzelhető, onnantól kezdve, mintha levettek volna egy nagy kővel teli hátizsákot az ember válláról, és úgy éli meg aztán az életet, ha ezen a gödörből kijött egyszer. Utána a fölfelé kapaszkodás az már sokkal lájtosabb és sokkal finomabb. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok, köszönöm, hogy megnéztétek a videót, és köszönöm, hogyha megírjátok azt, hogy mit gondoltak erről, hogy mit tapasztaltatok ti már ilyennel kapcsolatban, vagy mit hallottatok ezekről, ezt is szívesen elolvasom. Köszönöm, hogyha tetszik és lájkoljátok, és köszönöm a feliratkozásokat is, és a leírásban találtok sok hasznos információt, kérlek nézzétek meg, mert ha ilyen úton jártok, akkor minden segítség jól jöhet, és minél tovább húzzátok, annál tovább tart a nehézség, mert hogy kikerülni nem lehet, aminek meg kell történni, az meg fog történni, lehet, hogy nem most, hanem 3 év múlva, és akkor addig még tart a szenvedés, de én hiszek abban, hogy van bizonyos mértékű szabad akaratunk, de akik például ikerlángúton vannak, azoknak megvan az eleve elrendeltetett feladatuk, és azt 6. haszakot végre kell hajtani, az életben más esélyük nincsen. Úgyhogy, de ezt lehet vidáman és dalolva is, és remélem, hogy sokan így csináltok, úgyhogy minden jót kívánok hozzá mindenkinek, sziasztok!